Mint egy tányér krumpli paprikás, lassan gőzölöm lusta, langyestében a piros palás, rakás falucska. Itt is, ott is karcsú füst, remény, tűnődni merre szálljon, áll kicsit a kémény küszöbén, és intatáljon. Akácocskát babrál a homály, a fa telt, kicsikeble belérezket, csöp sóhaja száll, levegő lepke. S körülem, míg elfed hallgatag a lágy barangás bokra, oltások némán hullanak nagy vásárokra. Lámpát gyújtanak az asszonyok, és erőlködve ránva, égbe röppenne, mint elnyomott lélek a lelke. El is lobban, mint egy fényarét. Az anyás holdvilága nyújtja kövér tenyerét egy bodza ága. Örök boldogság forrása mos, egy gyereket csorba téglát, smaragd butha szobrok, harmatos gyepben a békák. A vadzab, ki kardot vont elő, fejét mélyen lehajtja, most a dicsőség és az erő a repet hajta. Benne csend van, mintha valami elhangzott volna csendbe, fontolni lehet nem hallani, nincs csak a csendje. Ahogy földerül az értelem, megérti, hogy itt más szó nem eshetett, mint ami dereng, eke és ásó. Szó, mert velük szólal a paraszt, napnak, esőnek, földnek, szó, mint szóval mondom én el azt gondos időnek. Szó, mint csecsemőnek a mosoly, veregetés a lónak, szó, de tiszta értelmű, komoly, tagja a szónak. Hallgatom az álmodó falut, szorongó álmok szállnak, meg-megrebbentik az elaludt árnyú fűszálat. Alszanak az egek, a mezők, ostorok, csizmák, kések, lombok közt a tiszta tág közök, salevérlések. Alszanak a nyers, nehéz szavú, kiszikkadó parasztok, dombocskán, mint szívükön a bújlök, virasztok.